Anche használni, amit vettem. Anyu vett nekem pottongulit. A Tesco-ba. Elkezdem a fiam föl, biztos, hogy nem jó van anyuka. Hatok a fejedre olyat, hogy mindjárt megbolom. Angyútól kaptam. Anyu, de még nem a... Anyu, én azt hiszem, hogy csinálni. Egészséget. Nem iszom, vagy... Igyatok nyugodtan én ma, nem iszom, mert nekem holnap munkába kell mennem, hát. Eine Stampovite. Eine Stampovite, holnap ne repülök. Ha majd én megyek ott. Majd te elintézed a Kóreival, Kóreiul. Majd én ottan a főnökökkel mindenkivel énekel. Kóreiul tudsz? Majd én azt mondom, ennek a gyereknek még emeljék meg a fizetést. Meg lesz, ne félj. Hogy mondod el? De Kóreiul. Kórea? Így si macsa. Macsa, halt meg. Meg izé? Macsa lesz neked, Irmu, mi Matyó. Irmu, mi Matyó, ott akkor majd ennyi lesz. Ott akkor le lesz rendezve neked minden, mert a fizetés neked meg lesz emelve. Minden. Éves nőben. Ott van már. 3 évet 4 hazzal, az év lakik. Nyolnyolnak a szomszédja, és éppen nagyjára. Tűndinek a nyolnyolnak. 25 éves. Nem fog kialudni, ha ráteszed a szenet? A csendes cigamba, vicces cigamba, minden nevet hallottam. Három gyerekké vannak a házban. Apóból se néznék ki, azt mondják, hogy ő sem szépen. Minden szia, de nem füvezik minden nap. Ide figyeljetek, én is gondolkodok rajta. Füvetlenek. Mit csinálja? Hogy van, szomszédom. Ja, azt hittem, hogy füvetni akarsz. Nézd, itt van a Drága fiatalasszony. nagy hálga van minden. Olyan, mint a hálga. Ilyen senki van, mindegy forda. Ott kellem azt taui. Mi Peki mondta, mit csinál, hogy mivel Leót, a szkádergetik. Peki. Mit mondja hívva? Hát. vannak, ma amikor elérik azt az 50 évet, ma amikor kiélték magukat. Én nem mondom nektek, hogy mert a kikét. Vannak másokra, vagy mit tudom én, fiatalokra.
mert ma nézd, ma nincs is, ma hagyj vagy én itt vagyok abban. 38 éve. No. No most mi van ma mi köztünk, semmi az égvilágon? Lehet, hogy ő is vagyik most, én is vagyok most. No de most, de ez csak egy példa. Ez egy példa, de valami. Ez egy példa. No most, várjál, no most. Még, hogy ma régen tudom nem tudom. No most tudod, hogy mi van ebben? Marta. Majd a csicsira a fejemet, ha... Ott ne ismernél, mikor ott van nem messze. Ott én voltam náluk. Várjál ma, a macsónak a jó 80 félre, a másik.